Mert most bekapcsoltam a szirénáját. Balázs Gábor a Tolna megyei katasztrófavédelmi igazgatóság igazgatója hangsúlyozta, hogy minden évben valami évfordulóhoz, jeles eseményhez kötik a Flórián napi ünnepség helyszínválasztását. Idén a megyében nem volt ilyen, de okkal adott bonyhátteret az eseménynek. Az ország több mint 650 tűzoltó, önkéntes tűzoltó egyesülete közül 2021 évben a legjobb eredményt elérő önkéntes tűzoltó egyesület, így az év tűzoltó egyesülete a Bonyhádi Tűzoltó Egyesület lett. A legfontosabb az, hogy rendelkezzen egy jó nagy múlttal, ez Bonyhádon már megvan. Aztán a következő, ami nagyon fontos, hogy rendelkezzen olyan személyi állománnyal, akik önkéntes alapon többet szeretnének tenni a településükért, ez egy hozzáadott érték természetesen, és megfelelő szakmai kritériumokkal kell rendelkezni, vonulásra képes, bevizsgált és műszaki vizsgázott gépjárműfecskendővel, és olyan szakállománnyal, akik vállalják azt, hogy közreműködő tűzoltó egyesületként a hivatásos egységekkel együtt működve végzik a lakosság mentését és az anyagi javak megóvását. A Bonyhádi Szent Flórián napi ünnepbe bevonták a lakosságot is. Számos olyan program volt a nap folyamán, ahol a hivatással, a katasztrófavédelmi igazgatóság által helyszerekkel, eszközökkel lehetett ismerkedni. Úgy kezdődött a ma reggel is, hogy a Belügyminisztérium Országos Katasztrófavédelmi Főigazgatóság központi múzeuma, a Bonyhádi Völgységi Múzeum és a Bonyhádi Önkéntes Tűzoltó Egyesület együttműködési megállapodásával újra avattuk gyakorlatilag a Bonyhádi Tűzoltó Múzeumot, amely Magyarországon a harmadik olyan tűzoltó múzeum, amely valóban olyan értéket képvisel, olyan értéket hordoz, amely példanélküli, egyedülálló, és ennek az állagának a megóvása, a gyűjteményi értékek gondozása, ez egy olyan közös feladat, amelyre a város lakossága is kíváncsi volt. Természetesen értékelnünk kell azokat, akik valamivel mást, valamivel többet tesznek a társaiknál, és olyan hozzáállást tanúsítanak, amely figyelemre méltó. Nagyon sok, több mint 30 kitüntetés és díj kerül átadásra, amelyet vagy a Hivatásos Katasztrófavédelmi Szerv, vagy pedig a Tolna megyei Tűzoltó Szövetség fog átadni. A Bonyhádi Önkéntes Tűzoltó Egyesület parancsnoka Folkmar Norbert a Tolna megyei Tűzoltó Szövetség dísztárgyutalmát vehette át a 30 éves szolgálati viszonyának elismeréseként. A Bonyhádi Önkéntes Tűzoltó Egyesület most már közel 30 éve működik a várossal karöltve. Én viszonylag öregnek számítok benne, ugyanúgy 30 éve vagyok, most én vagyok a parancsnok. A tagokról annyit tudunk mondani, hogy körülbelül olyan 30-32 fővel rendelkezik most az Egyesület, ebből olyan 10-12, aki állandó vonulós, és tudunk rájuk számítani. Minden időszakban másképp megyünk. Éves szinti adatot tudok mondani, ami úgy néz ki, hogy tavalyi évben 80 esetnél tudtunk segíteni a hivatásos tűzoltóknak. Viszonylag fiatal csapatunk van, de nagyon nehéz találni most új embereket, meg új arcokat. Sok szeretettel várnánk a jelentkezőket, csak sajnos most nincsenek. 2021-ben országos elismerésben részesült a Bonyhádi Tűzoltó Egyesület. A tavalyi évben sikerült elnyerni az országba a önkéntes tűzoltó egyesületek közül az első helyezést. Ez körülbelül olyan 4-500 egyesületből úgy gondolták, hogy mi leszünk a legjobbak. Valószínű ez rászolgált arra, hogy azzal, hogy mi ilyen sokat vonultunk. És valóban az 1990-ben újra szervezett Bonyhádi Önkéntes Tűzoltó Egyesület a legtöbbször vonuló, legtöbbször beavatkozó egyesületek egyike. Belvíz, szélvihar okozta károk miatt az ország számos területén teljesítettek már szolgálatot. A bonyhádiak büszkék arra, hogy az elmúlt évben az önkéntesek megszerezték az év tűzoltó egyesülete címet. A tűzoltók védőszentjének napi alkalmából rendezett ünnepi állománygyűlésen Filóné Ferenci Bolya Bonyhádváros polgármestere köszöntötte a megjelenteket, aki beszédében kiemelte, hogy Bonyhád településnek történetében a tűzoltás, a tűz elleni védekezés szervezet formája több mint 140 éve van jelen. Ahogy fogalmazott, a cél közös mind a katasztrófavédelem, mind az önkormányzat részéről. De nem csak a múltra lehetünk büszkék, hanem a jelenre is, hiszen a Bonyhádi Önkéntes Tűzoltó Egyesület az elmúlt évben az év tűzoltó egyesületet címet nyert el, amelyhez ezúttal is szépen gratulálok, és csak azt mondhatom polgármesterként, önkormányzat vezetőjeként, hogy a Bonyhádvárosi Önkormányzat jövőben is teljes szívvel támogatja az egyesület tevékenységét, hiszen közös a célunk, a város lakóinak védelme, és ez egy olyan közös cél, amiért érdemes együttműködünk.
Az elmúlt időszakban nyújtott kimagasló sport teljesítményért igazgatói dicséretben és elismerésben részesítették Lézli Tamás tűzoltó főtörzsérmestert, a Bonyhádi katasztrófa védelmi őrs beosztott tűzoltóját. A Tolna megyei Tűzoltó Szövetség dísztárgyutalmát vehette át Ilóné Ferenci Baja, Bonyhád város polgármestere, a Bonyhádi Önkéntes Tűzoltó Egyesület elnöke Miklós Roland, Folkman Norbert, a Bonyhádi Önkéntes Tűzoltó Egyesület parancsnoka és az Egyesület kék gépkocsi vezetője Sárkány Szabolcs, Kolonik Mondja Péter. Emellett a Tolna megyei Tűzoltó Szövetség díszserlege is a bonyhádi önkénteseket illette.